read Psalm 115 this morning. Olvassuk el a 115-ös Zsoltárt ma reggel. Now, I had imagined today that we would talk about mountains. Arra gondoltam, hogy ma a hegyekről beszélnénk. And we will. És fogunk is. But I had imagined that after communion we would have a time of sharing. De azt is gondoltam, hogy az úrvacsora után lenne egy kis idő megosztásokra. But I kind of forgot about the stream. The live stream. Ja, hogy elfelejtkeztem a közvetítésről. So we will have communion, we'll have the Bible study, and I'll try to leave time at the end. Tehát lesz úrvacsora, lesz bibliaóra, és akkor a végén próbálok időt hagyni. But there's so much I want to say about mountains. De nagyon sok mindent szeretnék elmondani nektek a hegyekről. Hopefully we won't run out of time. Remélhetőleg nem futunk ki az időből. But if you have something to share, de ha van valami, amit szeretnél megosztani velünk, prepare your heart to share it. Akkor kérlek, hogy készítsd fel a szívedet A erre. verse, akár egy igét, prayer request, egy imakérést, a testimony of what God has done. egy bizonságot arról, hogy Isten mit tett. But today as we begin our worship service, let's read Psalm 15. Psalm 15. Just 15, not 115. Nem 115, hanem csak 15. I have a problem with numbers. Néha kicsit összekeverednek a számok. Lord, who may be a guest in your home, who may live on your holy hill? Uram, ki lehet sátradnak vendége, ki tartózkodhat szent hegyeden? Whoever lives a blameless life, does what is right, and speaks honestly. Az, aki fedhetetlenül él, törekszik az igazságra, és szíve szerint igazat szól. He does not slander, or do harm to others, or insult his neighbor. Nyelvével nem rágalmaz, nem tesz rosszat fele barátjával, és nem hoz gyalázatot rokonára. He despises the reprobate, but honors the Lord's loyal followers. He makes firm commitments and does not renege on his promise. Megvetéssel néz az alávalókra, de tiszteli azokat, akik az Urat félik. Esküjét nem vonja vissza, ha kárt val is. He does not charge interest when he lends his money. He does not take bribes to testify against the innocent. The one who lives like this will never be shaken. Nem adja pénzét uzsorára, és nem hagyja magát megvesztegetni az ártatlan rovására. Aki ezeket teszi, nem tántorodik meg soha. Did you know that God invites us up to his holy mountain? Tudtad-e, hogy Isten meghív bennünket, hogy jöjjünk fel az ő szent hegyére? And we look at this psalm and we think, well, I can't go. És ha megnézzük ezt a Zsoltárt, akkor azt mondjuk, hogy hát én oda nem tudok felmenni. Only the blameless can go, I can't go. Csak a fedhetetlenek mehetnek, hát akkor abban én nem vagyok benne. But I want to remind you that Jesus cleanses us from all unrighteousness. De szeretnélek emlékeztetni benneteket, hogy Jézus minden igaztalanságtól megtisztít bennünket. He makes us righteous. Ő tesz bennünket igazzá. He makes us able to climb the holy hill of God. És ő tesz bennünket képessé arra, hogy Isten szent hegyét meg tudjuk mászni. And I know today we're in a valley between the Vértes and the Gerecse. Ma egy völgyben gyűltünk itt össze, ugye a Vértes és a Gerecse között. But I just imagine in each of our hearts there's a mountain. De hiszem, hogy mindannyiunk szívében ott van egy hegy. With a throne on the top. És annak a tetején ott van egy trónus. And as we worship, we climb the mountain. És ahogy dicsőítünk, akkor olyan, mintha ezt a hegyet megmásznánk. To seek the face of God. Hogy Istennek az arcát keressük. To seek wisdom at the throne of God. Hogy Isten trónjánál bölcsességet keressünk. To seek grace and strength at the throne of God. Hogy Isten trónjánál kegyelmet és erőt keressünk. And we do this with faith and hope that one day és azzal a hittel, azzal a reménnyel tesszük ezt, hogy egy nap we will climb the new Mount Zion once and for all. Hogy egy nap egyszer és mindenkorra az új Sion hegyre fel tudunk mászni. And that we will live forever, eternally és hogy with ott God in his house. Lakhatunk örökre, az egész örökkévalóságra Istennel, az ő házában. That's good news. Ez jó hír. So the top of today's mountains. Tehát a hegyekről lesz ma szó. Mountains are interesting places. Ezek nagyon érdekes helyek. Some of you know that
I probably don't do it as much as I'd like to, or as much as I think I do, but I like to hike in the mountains. És talán néhányan tudjátok rólam, bár nem teszem ezt annyira sokszor, mint amilyen sokszor szeretném, hogy nagyon szeretek kirándulni a hegyekben. In October, Betsy and I hiked in the mountains of Romania, Erdély. Októberben Bécével együtt egy nagy túrára kerekedtünk fel, és Erdélynek a néhány hegyét megmásztuk. A year ago, in the summer, with our good friend Foris Berci, I climbed a big mountain in the Tatras. És egy nyárral ezelőtt jó barátommal, Foris Bercivel egy tátrai hegyet másztunk meg. And even more recently, és mostanában, although not really mountains, bár ugye ezek nem voltak annyira hegyek, with my boys we spent a night on a snowy hilltop in the Gerecse. A fiaimmal itt a Gerecse egyik domb tetejét néztük ki egy éjszakai sátrazásra. Have you been in the mountains? Ti voltatok már a hegyekben? What did you feel when you were in the mountains? Mit érzel akkor, amikor hegyekben vagy? You can answer that question. What did you feel in the mountains? What do you think of when you think of the mountains? Válaszolhattok erre a kérdésre, hogy mire emlékeztet benneteket, mire gondoltok a hegyekkel kapcsolatban? Igen, hatalmas, nagy. Onnan mindenki kicsinek tűnik. Everything's little, yeah. Én személy szerint meg viszont jártam én is Erdélybe. Aha. Feleségemmel, és megnéztük a... És mit érezted ott, a hegyekben? Hát, egy valóságos csodát éreztem, mert egy valóságos csoda volt. Yes. Így van. They're wonderful places, but have you noticed that not many people live in the mountains? Csodálatos helyekről beszélünk, de talán észrevette mindenki. Most lábnál, hiszem, akkor utána elmondtunk voltunk egy ilyen sóbányába, sóbánya alján. Yeah. Köszi, Laci bácsi, csak elfelejtem, mit mondottam, mert nagyon gyorsan. Szóval, hogy nem túl sok ember él a hegyekben, ez volt a mondat vége. Yes, not many people live in the mountains. Tehát nem túl sokan élnek ott. There are wonderful things to see in the mountains. És csodálatos dolgokat tudunk látni, ahogy te is említetted. But I want to share with you the way humans have viewed the mountains from the very beginning. De hadd mondjam el nektek azt, hogy hogyan is nézett az ember a hegyekre a kezdetétől. We live in comfortable cities. Mi elég kényelmes városokban lakunk. We don't think much about the mountains other than a place to go on vacation. Nem igazán gondolunk másként a hegyekre, mint egy ilyen kikapcsolódási helyre, ahova el tudunk menni a vakáció alatt, mondjuk. But the mountains are unpredictable spaces. De igazából elég kiszámíthatatlan helyekről beszélünk. They're scary places. És lehetnek veszélyesek is. If you climb up tall mountains, you start to feel uncomfortable. Hogyha egy magas hegyet mászol meg, akkor már elég kellemetlenül érezheted magad. Nice place to visit. Jó hely arra, hogy ezt úgy meglátogass. Not a great place to live. De arra, hogy ott lakjál, arra nem igazán megfelelő. It's hard to build anything. Nagyon nehéz lenne ott valamit építeni. Can't plant anything. Nem tudnál semmit termeszteni. Getting water is sometimes difficult if there's not snow. Hogyha nincsen hó, akkor nagyon nehezen tudnál vízhez jutni. And the weather. És az időjárás. The weather can change quickly. Elég gyorsan változhat. If you've been on the mountains, you know it's almost like a constant wind. Ha voltál már hegycsúcson, akkor megtapasztalhattad, hogy olyan, mintha folyamatosan fújna a szél. It's colder. Hidegebb van. It's wetter. It's windier. Esősebb és szelesebb az idő. Ott vagy kitéve az időjárásnak. I think God used these feelings when he wrote his scriptures. Azt gondolom, hogy Isten felhasználta ezeket az érzéseket, amikor az igét megírta. And in the scripture you can't get around the fact that the mountains are used over and over.
as a symbol of God's dwelling place. És igazából nehéz nem észrevenni azt, hogy az igében milyen sokszor szerepelnek a hegyek, mint egy ilyen metaforaként az Istennek a lakhelyére. So many important things in the scriptures take place on mountains. És sok minden fontos esemény történik az igében egy hegyen. And so I want to look just very briefly at mountains today as the house of God. És szeretnék úgy ránézni a hegyekre, megnézni ezeket az igében, mint Istennek a házát. Where should we start? Hol is kezdjük? Let's start at creation. Talán a teremtésnél. There was nothing, and then there was something. Ugye nem volt semmi, és aztán lett valami. There was chaos, and then there was order. Káosz volt, és ebből rend lett. And out of the waters rose up land. És a vizekből származtak a szárazföldek. And on the land, God, well, first of all, He filled the land. Elsősorban ugye Isten betöltötte a All sorts of földet living things. mindenféle élőlénnyel. But it says that on the land He planted a garden. Azt is olvashatjuk, hogy ott a földön teremtett egy kertet. And He put Adam and Eve in the garden. És ugye Ádámot és Évát oda helyezte ebbe a kertbe. And in the cool of the evening, He met with Adam and Eve in the garden. És az este hűvös idejében ott sétált Isten az emberpárral. And you might not think of the Garden of Eden as a mountain. És lehet, hogy az Édenkertről nem úgy gondolkozol, mint hogyha ez egy hegy lenne. But there's an interesting detail about the Garden of Eden listed there in Genesis 3. De az 1 Mózes 3-ban olvashatunk egy nagyon érdekes jellemvonását And that a is kertnek. 4 rivers flowed out of Eden in the 4 directions. Hogy 4 folyó folyt ki, vagy eredt ebből a kertből, ugye a 4 égtáj felé. Now the only way you can have 4 rivers flowing out of a garden is that if the garden is higher than all the land around it. Ezt úgy tudod elképzelni, úgy eredhet folyó egy ilyen helyről, hogyha ez egy kicsit magasabban fekszik, mint a körülötte lévő föld. Garden of Eden. Az Éden kert. A garden on a mountain. Olyan, mint egy paradicsomi környezet, egy kert, egy hegyen. Fellowship with God. Ott lehetőség volt Istennel kapcsolatba kerülni, vagy közösségben lenni. His house. Ez az ő háza volt. And after sin, Adam and Eve had to leave that garden. És ugye a bűnbeesés után Ádámnak és Évának el kellett hagynia ezt a kertet. And then the words of the psalmist, who can ascend? Who can ascend? Who can go back to the garden? Who can go back to the high holy mountain? És ugye a Zsoltáros szavait, amit olvastunk az elején, ugye aki azt kérdezi, hogy ki tartózkodhat a szent hegyeden, ki tud oda visszatérni. Later on, Noah built an ark. És ugye később láthatjuk, hogy Noé egy bárkát épített. To escape judgment. Hogy megmeneküljön az ítélet elől. And the ark came to rest on a mountain, Mount Ararat. És az Ararat hegyén feneklett meg, vagy úgymond kötött ki a bárka. Later, later God called Abraham to follow him. Később Isten Ábrahámot hívta el arra, hogy kövesse őt. And to test him, he said, I want you to take your only son, the one that you love, and sacrifice him on Mount Moriah. És mint egy próbaként egy hegyre hívta el őt, Moriah hegyére, hogy ott feláldozza az egyetlen fiát. And God provided a ram instead. És ugye végül nem történt ez meg, hanem Isten egy kost adott neki. Mount Moriah just happens to be right there in Jerusalem. Ez a hegy, ez ott található Jeruzsálemben. It's Mount Zion. Ez a Sion hegye. The very location that God's son was eventually sacrificed. Az a hely, pontosan az a hegy, ahol Isten fiát feláldozták később. Later on, the people, they come out of Egypt. Moses is leading them.
Később, ahogy az emberek kivonultak Egyiptomból, és Mózes vezette őket. And Moses had already had an encounter with God at the burning bush at Mount Sinai. És a Sínai hegyen már Mózesnek korábban volt egy találkozása Istennel. But now he's there with all the people from coming out of Egypt. Ugye régebben az égő csipkebokorral történt ez, most pedig vezeti ki a népet Egyiptomból Mózes. And the mountain is covered with smoke and fire. És ezt a hegyet ezt így befedi a füst és a tűz. Who can climb the mountain? Ki tudná ezt a hegyet megmászni? Moses climbs the mountain, gets the 10 commandments. Mózes felmászik erre a hegyre, és megkapja a 10 parancsolatot. Time and time there is testing in mountains. Ugye láthatjuk, hogy nagyon sok próba történik egy-egy hegyen. There are people having experiences, encounters with God on mountains. És a hegyen sok ember találkozik, sok ember megtapasztalja Istent. Elijah challenging the prophets of Baal on Mount Carmel. A Kármel hegyén történt, hogy Illés ott intézte ezt a kihívást a Bál profétáihoz. Jesus climbing Mount Hermon with James, John, and Peter. Jézus megmászta a Hermon hegyét, felment oda Jánossal, Péterrel és Jakabbal. Transfigured before him. Ott elváltozott a szemük láttára. You see, the land is where we feel most comfortable. Hogyha látjátok azt, hogy a földön érezzük magunkat igazából a legkényelmesebben. It's easy to dig wells. Ugye, ahol ugye, sík terep van, könnyű egy kutatás. We can keep animals. Könnyű állatokat We can plant fields. Lehet gabonát vagy más termeszteni. The mountains are the symbol of God's abode. És a hegyek szimbolizálják Istennek a lakhelyét. Or more precisely, it's the place of the in-between. Vagy ez a köztes helyét szimbolizálják. Where does God live? Hol él Isten? Well, obviously we know everywhere is the right answer. Ugye a jó válasz erre az, hogy mindenhol Isten But we always imagine it as up there somewhere. Mégis sokszor úgy képzeljük el, hogy Isten úgy ott fönt lakik valahol. The heavens are God's domain. Azt képzeljük, vagy úgy fogjuk fel, hogy a mennyekben lakozik az Isten. The earth, that's our domain. És a föld, az pedig a mi lakhelyünk. But there are these mountains that they're the in-between spaces. They reach up into the heavens. És a hegyekre meg úgy tekinthetünk, mint egy ilyen szimbólumra, hogy ott a köztes a föld és az ég között egy ilyen felfele ívelő hely. And as you climb, you feel like this isn't my home. És hogyha ezeket megmászod, akkor úgy érezheted, hogy ez igazából nem az én lakhelyem. It's a different place. Ez egy másik hely. And humans have been so caught up with this idea that in places where there are no mountains, we make mountains. És az embereket annyira lefoglalta ez a gondolkodás, hogy ha nincs is hegy, akkor majd mi alkotunk valamit. I mean, Tower of Babel, let's build something into the skies. Ugye a Bábel tornyát is így kezdték építeni, hogy építsünk valamit, ami felhatol egész az egekig. What about the pyramids? Vagy a piramisokat, ha nézzük. Let's build a mountain into the skies. Ott is mint egy ilyen hegyet építettek ezekkel a hatalmas épületekkel az ég felé. And even Christians. És még a keresztényeknél is láthatjuk ezt. Why do cathedrals and churches have spires reaching up into the heavens? Hogyha megnéztek egy katedrálist, egy hatalmas ilyen székesegyházat, hogy hatalmas tornyai vannak, amelyek így felhatolnak az égig. Because they're showing everyone that this is a place of the in-between. This is a place where you meet with God. És ezt szimbolizálják ezek a felfelé törekvő épületek, hogy itt találkozhatsz Istennel, ez az a köztes hely a föld és az ég között. We don't live in the heavens where God lives. Nem lakunk a mennyekben, ahol Isten lakik. He doesn't live on the earth where we live. És ő pedig nem lakik a földön, ahol mi lakunk. But we can meet with him on the mountains. De találkozhatunk vele a hegyen. If you read in the Old Testament, you always read about the high places. Az Ószövetségben is sokszor olvashatunk így a magaslatokról. These are the places where pagans worshipped.
És ezek olyan helyek voltak, ahol a pogányok dicsőítettek. This is a universal idea that we have. És ez egy egész emberiségre jellemző elgondolás, ez a fölfelé törekvés. God is up there, Hogy Isten fent van, separated from us. és el van választva tőlünk. And we are down here. Mi pedig itt vagyunk lent, And there are a few places where we meet in overlapping space. és van egy néhány ilyen átfedés, egy néhány olyan hely, ahol találkozhatunk Istennel. Next time you look at the hill behind Tatabánya, És a legközelebb, ahogy felnézel itt Tatabánya határában erre a hegyre, think about that. akkor gondoljál erre. Last week I told you, look at the sky. Ugye a múlt héten azt mondtam nektek, hogy nézzétek meg az égboltot. Today I want to tell you, look at the mountains. Ma pedig azt mondom, hogy nézzetek föl a hegyekre. I want you to think about that. És gondolkozzatok el ezen, God is in heaven. hogy Isten ott van a We are on mennyben, earth. mi pedig itt a földön. And these mountains are symbols of the in-between spaces. És ezek a hegyek szimbolizálják ezt a köztes helyet köztünk. But the good news of the gospel De a jó híre az evangéliumnak is that we don't have to go to mountains to worship God. az az, hogy nem kell egy hegyet megmásznunk azért, hogy Istent He has not stayed in the heavens. He's not stayed there. Nem maradt meg a mennyben az But he Úr, has come. hanem ő eljött. We don't have to go to temples and cathedrals to worship him. Nem kell egy templomba vagy egy katedrálisba mennünk ahhoz, hogy Isten dicsérjük. Because Paul said, you are the temple of the Holy Spirit. Pál azt mondja, hogy ti vagytok a Szentléleknek a temploma. You don't have to go to a mountain. Nem kell egy hegyet megmásznod. The mountain is in your heart. Ott van az a hegy a szívedben. You can have fellowship with God anywhere, anytime. És bármikor, bárhol kapcsolatban lehetsz, és közösségben lehetsz Istennel. And this leads me to really what I wanted to share with you. És ez ide vezet engem a lényeghez, amit szerettem volna nektek elmondani. Kind of the same thing I shared at the New Year's Eve party at our house. Ez hasonló ahhoz, amit az újévi bulin elmondtam, ami nálunk volt. From Habakkuk 3. A Habakuk 3. I think you should put it in your calendar to read Habakkuk on the new year every year for the rest of your life. Azt gondolom, hogy ezt így be kéne írni a naptárba, hogy a Habakukot olvassuk el minden év elején. It is one of these small prophets. Ugye ez egy úgynevezett kis profétai könyv. It's actually quite easy to understand. Eléggé könnyű megérteni. And the message is not a message to the people. És nem a népnek szól az üzenete, The message is for the prophet himself. hanem a profétának. It's unique. Elég egyedi emiatt. Maybe similar to Jonah. Jonah is also like this. Talán hasonló a Jónás könyvéhez ebben a tekintetben. The story of Jonah is about Jonah. It's not about Nineveh, it's about Jonah. Hogy igazából a Jónás könyve is Jónásról szól, nem annyira Ninivéről. The story of Habakkuk, it's not about Judah and Jerusalem and Babylon. It's about Habakkuk. Habakuk próféta könyve se Judáról, Jeruzsálemről vagy Babilonról szól, hanem inkább magáról, Habakuk prófétáról. And we can identify very easily with Habakkuk. És nagyon könnyen tudunk Habakukkal azonosulni. Because he lived in a time of great uncertainty. Mert nagyon nagy bizonytalanságban élt. I actually think there's never really been a generation that has lived with certainty. Azt gondolom, hogy igazából soha nem volt egy olyan nemzedék, amely teljes biztonságban vagy bizonyosságban élt. But he knew that Babylon was rising up. De tudta, hogy a Babilon felemelkedik. And they were devouring the small nations around them. És a körülöttük élő népeket lassan így bekebelezték. And at the same time he looked at his own nation, he said, look at all the violence, look at all the injustice. És ugyanakkor Habakuk ránézett a saját népére, és azt mondta, hogy nézzétek meg az erőszakot, nézzétek meg az igazságtalanságot. And in the first part of the book he complains to God. He says, God, I'm praying and you're not doing anything. És az első részben ő kiállt az Úrhoz, és így panaszkodik, hogy meddig kell még imádkoznom, és úgy tűnik, hogy nem teszel semmit. Can you identify with that?
Tudsz ezzel azonosulni? Are you grieved with the violence and the injustice in the world? Téged is megvisel és elszomorít a körülötted lévő igazságtalanság és erőszak a világban? Have you ever felt that God is just not, he's asleep at the job, on the job? Érezted-e már úgy, hogy Isten nem tesz semmit, hogy olyan, mint hogyha aludna? But God responds and he says, Habakkuk, I see it all. De Isten válaszol, és azt mondja Habakuknak, hogy én mindent látok. And if I were to tell you what I'm going to do, you wouldn't believe me. És hogyha elmondanám neked, hogy mit fogok tenni, akkor nem is hinnéd el. God doesn't, he doesn't have to tell us his plan. Istennek nem kötelező elmondani nekünk az ő terveit. He just calls us to trust him. Ő csak arra hív el bennünket, hogy bízzunk benne. And the chances are that if he told you his plan, you wouldn't believe him. És jó eséllyel, hogyha elmondaná neked a terveit, akkor el se hinnéd neki. But he gives Habakkuk a hint. Viszont ad Habakuknak egy kis célzást. The Babylonians are going to come and judge my people. Hogy elmondja azt, hogy a babiloniaiak eljönnek, és ítéletet hajtanak végre a népem felett. And then Habakkuk says, whoa, whoa, whoa! És akkor Habakuk azt mondja, hogy fuha, hát Isn't that extreme, God? ez komoly, ez azért egy kicsit szélsőséges, Uram, nem? That you would use a more wicked nation to judge us? Hogy egy nálunk gonoszabb népet használsz arra, hogy minket ítélet alá vegyél? And then in the second response of God, he says, they will be judged as well. És akkor a második válaszában Isten azt mondja, hogy de őket is ítélet alá teszem. There is no sin that will be unjudged. Nincs olyan bűn, amely ne kapná meg az ítéletét. God is a perfect judge. Mert Isten a tökéletes bíró. He doesn't wink at sin. És ő nem kacsint rá a bűnre. He's not the author of evil. Ő nem a gonosznak a szerzője. His judgments are perfect. És az ő ítéletei tökéletesek. In the last chapter, the third chapter of Habakkuk, the prophet submits. És a harmadik részben, a Habakuk könyvében látjuk, hogy a próféta alárendeli magát. It's like he says, your will be done. Olyan, mintha azt mondaná, hogy legyen meg a te akaratod. Kind of like Jesus in the garden. If there's any other way, then, but if not, your will be done. Olyan, mint Jézus a kertben, hogy azt mondja, hogy ha van bármilyen út, akkor legyen az, de ha nincs, akkor legyen meg a te akaratod. I think we can identify with that on many levels. Azt gondolom, hogy ezen sok szinten egyet tudunk érteni ezzel. We're grieved at the way that things are in the world. Hogy ugyanígy tudunk ezzel azonosulni, hogy nagyon megvisel bennünket, elszomorít sok minden a világban. We're fearful of the wars that are happening És right now. félünk attól, hogy látjuk magunk körül a háborúkat, amik zajlanak. Some of them quite close. És ugye van ezek közül olyan, ami igen közel van hozzánk. We're fearful of what's going to happen when the most powerful nation in the world inaugurates an egotistical narcissist. Félünk attól, hogy mi lesz, hogyha a legnagyobb nemzet a világon egy egocentrikus, narcisztikus vezetőt választ. I don't think this year and the next few years have any guarantees. Azt gondolom, hogy ennek az évnek és az elkövetkezendő éveknek nincs semmiféle garanciája arra nézve, hogy mi fog történni. But God is calling us to a mountain, His mountain. De Isten elhív minket egy hegyre, az ő hegyére, To trust Him. hogy bízzunk benne. He wants us to submit and say, Lord, your will be done. Azt szeretné, hogyha alárendelnénk magunkat, és azt mondanánk, hogy legyen meg a te akaratod. And so at the end of this book, Habakkuk, he writes this. Úgyhogy a Habakuk könyve végén ezt írja. Verse 16, it says, I listened and my stomach churned, the sound made my lips quiver, my frame went limp, as if my bones were decaying, and I shook as I tried to walk. I longed for the day of distress to come upon the people who attack us. Hallottam a 16. verstől, és reszketett a szívem. Hangjától megremegtek ajkaim, fájdalom járja át csontjaimat, reszkető léptekkel járok. Bárcsak nyugtom lenne a nyomorúság napján, amely eljön a bennünket fosztogató népre. Habakkuk is saying, this is the way I feel. Elmondja Habakuk, hogy hogyan érez. Conflicted. Hogy így össze vagyok zavarodva. Fearful. Félek.
and looking forward to the day of vindication, the final judgment. És várja azt a napot, amikor eljön a végső ítélet. My bones were decaying. It's that feeling of having no courage. A fájdalom járja át a csontjaimat, nincs bennem bátorság. He knows difficult days are ahead. És tudja, hogy nehéz napok jönnek. Verse 7, he describes these difficult days. A 17-es versben leírja, hogy milyenek ezek a nehéz napok. When the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vine, when the olive tree does not produce, and the fields yield no crops, when the sheep disappear from the pen, and there are no cattle in the stalls. Mert a fügefák nem fognak virágozni, a szőlőtőkéken nem lesz gyümölcs, hiányozni fog az olajfák termése, a kertek nem teremnek ennivalót, kivész a juh az akolból, és nem lesz marha az istállókban. Life is tough. Kemény az élet. Existence is going to be very difficult. Maga a létezés nagyon nehéz lesz. No fruit, Nem lesz gyümölcs, no wine, nem lesz no bor, oil, nem lesz olaj, no grain, nem lesz no gabona, wool, nem lesz gyapjú, no wheat, no dairy. nem lesz búza, nem lesz tejtermék. What's there to eat? Akkor mit eszünk? Difficult days. Nehéz napok. But the prophet says in verse 18, he says, "Yet I will rejoice because of the Lord. I will be happy because of the God who delivers me." De én végadozni fogok az Úr előtt, víg örömre indít szabadító Istenem. 18-as vers. Did you know Tudtad-e, that if all your circumstances are bad, hogyha minden körülmény rossz körülötted, did you know that in the midst of war, a háború közepette, in the midst of famine, vagy éhínség közepette, did you know that in the midst of plague, vagy bármilyen járvány közepette, did you know that you can rejoice in the Lord? még akkor is tudunk örvendezni az Úrban. The prophet says, "My joy doesn't come from my circumstances, it comes from my relationship with God." Azt mondja a próféta, hogy az örömöm nem a körülményeimből származik, hanem az Istennel való I will kapcsolatomból. trust him to deliver me. És benne fogok bízni, hogy ő megment engem. And then we come to verse 19. És akkor elérünk a 19-es The vershez. sovereign Lord is my source of strength. He gives me the agility of a deer. He enables me to negotiate the rugged terrain. Az Úr, az én Uram ad nekem erőt, olyanná teszi lábamat, mint a szarvasokét, és magaslatokon enged járni engem. Now, Oliver and Benjamin, we saw a mountain goat last week in Vertes Tolna. Amikor Vértes Tolnán voltunk, akkor Olivérrel és Benjaminnel láttunk egy hegyi kecskét. And you know, I've never really seen one climb a rock wall, but we saw one just starting. És nem nagyon láttam még korábban egy ilyen állatot, ahogy felmászik a sziklára, de ezt most láthattuk. If you've never seen it, look it up on YouTube when you get home today. Ha nem láttál még ilyet, akkor a YouTube-on biztos találsz erről egy videót, nézd majd meg Because otthon. it is magical. Mert mint egy csoda, olyan ez az egész. Maybe you could imagine like a squirrel climbing a rock wall, you Talán know? azt el tudod képzelni, hogy mondjuk egy mókus megmász egy ilyen falat, But a goat, it just doesn't look right. de egy kecske úgy első ránézésre elképzelhetetlen, hogy tudod a fölmenni. And yet they have these hooves that are hardened. És mégis olyan a patájuk, ami ugye nagyon kemény, And they cling to the smallest of ledges. és a falnak a legkisebb ilyen kitüremkedésébe is meg tudnak valahogy kapaszkodni. And all the strength in their hind legs, they climb. És a hátsó lábaikkal valahogy így tolják magukat előre, és mégis fel tudnak mászni. Amazing. Bámulatos. And when I shared this passage on New Year's at our house, És amikor a szilveszteri összejövetelen nálunk ezt elmondtam a többieknek ezeket a verseket, I really focused on God will be our strength when we face difficult circumstances. akkor arra koncentráltam, hogy azt olvashatjuk itt, hogy Isten lesz az erőnk, amikor nehézségekkel nézünk szembe. And this year might hold some very difficult circumstances for some of you, És for some of us. néhányunk számára ez az év lehet, hogy ilyen nehéz körülményeket tartogat.
But God will be your strength. De Isten lesz a mi erőnk. But I failed to talk about the mountain. Viszont a hegyről nem beszéltem. And that's what I've been thinking about all week. És egész héten ezen gondolkodtam. The mountain, the in-between space. Ezen a hegyen, ezen a köztes helyen. The place where you meet God. Ahol találkozhatsz Istennel. Who can climb his holy hill? Ki mászhat fel, ki juthat fel az ő szent hegyére. The mountain goat can. Láthatjuk, a hegyi kecske, ő fölmegy. And I want to encourage you in the coming year. És szeretnélek erre bátorítani ebben az elkövetkezendő évben. I don't know what plans you have. Nem tudom, milyen terveid vannak. But make it a goal to climb that mountain. De legyen ez a célod, hogy felmász erre a hegyre. To find that space in your life. Hogy találd meg ezt a helyet az életedben. It might be a location, your bedroom, your office, your car. Lehet, hogy ez egy konkrét fizikálisan egy hely, akár a hálószobád, vagy az irodád, vagy a kocsi. It might be a time, it might be morning, it might be noon, it might be evening. Vagy egy időszak, vagy egy napszak, akár reggel, délben, vagy este. But climb the mountain. Amikor úgymond ezt a hegyet meg tudod mászni. Another thing I just wanted to share about mountain goats. És még egy dolog a hegyi kecskékkel kapcsolatban. They seem to be pretty solitary animals. Úgy tűnik, hogy elég magányos állatok. I realize that there's some times of the season where they kind of get together. Én úgy gondolom, vagy úgy tudom, hogy vannak időszakok, amikor így együtt vannak a többi állattal. But they're private. De úgy alapjában véve eléggé egyedül élik az életüket. Your relationship with God is your responsibility. És ugyanígy a te Istennel való kapcsolatod az a te felelősséged. It's not mine, it's not the church's. Nem az It's yours. enyém, nem a gyülekezeté, ez a tiéd. You need to find that time. Neked kell megtalálnod That ezt space. az időt, ezt a helyet. Ask God to make your feet like the feet of a deer. És kérd Istentől, hogy olyanná tegye a lábadat, mint a szarvasét. So that you can have fellowship with him. Hogy kapcsolatban és közösségben lehess vele. You can climb the mountain of your heart. És a szívednek a hegyét meg tud mászni. And you can meet with him. És találkozhass vele.